Ezek a parlamenti őrültök, akkor éjszaka a hálósítkájukat ki kell cserélni. Érted? Hát akkor lehet látni, hogy itt ülnek a sárgák, meg a fehérek, a zöldek, a barnák, a lilák, a feketék. A feketék a rosszabb, tudod? Én fekete vagyok. Don Señor Negro José. 2 aranybányám van. Én készítem az aranygyűrűjémet, jó, a brillt nem. De a fáraó piramisát kérlek szépen kijavítottam. És hát tudod, mi nem... Hát nem rezonált, nem volt meg a megfelelő rezonáncia. Mert tudod, fényárba úszunk, és megtanultam a fényházából, hogy van jó fény, rossz fény. Hát azt is ellopták kérlek szépen, mert a magyaroknak nem kellett, eladták a svájcakok, és most ott csinálják a biotron gyógyító lámpákat. Tudod, hogy zemzünk, de a mélyecske elkodik a frekvenciát, és azt mondják, hogy gyógyító energiát ad. Gyógyító energiát ad a nap is, csak megfelelő szögbe kell állni. Még a cigarettát is meggyújtja, nekem nem kell. Nem kell gyújtva. Én ránézek a szemben, meg oda teszem a napnak, ha rossz kedve van ketté vágja, ha jó kedve van tüzet. Olyan szemüvegem van, mert nem egyforma két bifokál, kérlek szépen, mert kim voltam a csodavásáron, és mutattál 3 dimenziós tévét. Jön a labda, és meg akarod fogni. Ott van a labda, de nincs előtte. Nem huncutkodjatok, ez egy számítógépes animáció. Vegyétek már elő, kérlek szépen a 3-dimenziós videokamerát, vagy Miami-ba vagy a sógornak, vagy a bácsikának, kérem, dobjan össze egy kis pénzt, és akkor máguskodunk, egy ilyen mágus tükör csinálunk. De most rendeltem egy 3x3x3-as 3-as készségű üvegpiramist, remélem megcsinálják, de nem baj, ha nem sima. Mi lesz abból? Megsiszolom, és máguskodok úgy, mint a fáraó. Tudom a trükköt. Mi a trükk? Én kell görbíteni. És szivárványt kell csinálni. Ja, mondom a jövő század lámpáját. A plazmát nem mondom, mert a plazmalámpa a parlamentben van, és az titkos. Tudod, kis üvegcső, kis porocska, gőz kívül, impulzus, és benne wolframszál. És világít a plazma. És hosszú életű, nem tudom cserégetni, a létrával fölmegy, meg rengeteg nagy csillárokat kérlek szépen. De a jövő század lámpája, ezek a hülye lámpákat kivonják a forgalomból, kínáljaktól lopják a csigabigát, tudod azt a kis energiatakarékost. Én ketté vágtam szépen így az üveget, gyémántot, belerakom a kis japán csigabigát, meg a kínai csigabigát, meg a japán elektronikát, berakom, összerakom, megforrasztom, utána az üveget összeforrasztom, csak nem sikerül szép körtére, mert mindig ludál. Most azon dolgoznak, hogy szerszámgépre viszik, majd csinálják a sort, hogy olyan szabályos legyen. És nem lehet belelátni, mert be van fontsorozva kívülről, belülről nem lehet. Olyan, mint a normál villanykörte, de energiatakarítós. Igaz, hogy többször olyan drága, de 5 évig, sőt, vannak, akik csinálnak 8-10 évet is egy lámpa. Hát hajrá! Nekem otthon az van, amiket én csináltam. Úgyhogy lehet, hogy ki is kapcsoltatom, hogy nekem kell villanyóra. Minek? Fűtésekkel meg kiteszek majd, ha sok pénzem napenergiát, összegyűjtöm, azzal fűtök. Jó, az víz, az kell, mert vizet nem tudok csinálni. Na, mondok egy viccet, ezt biztos nem hallottátok. Na, mondom. A viccnek a lényege az, hogy azt mondja a tudós, hogy már tudunk klónozni, birkából ezt, embert is tudunk csinálni, és akkor leáll az Istennel vitatkozni a tudós, azt mondja, hogy ma olyan okos vagyunk, hogy embereket tudunk klónozni. Azt mondja Isten neki, hát próbáljuk meg, szeretném látni, hogy te mit tudsz. És akkor azt mondja, akkor kezd el, én leülök a székbe, pihenek, rógatom a lábam, most nem csinálok savasra, sőt, pedig jó üszkösöm, nem is fogok de megrendeltük a kristályokat, ugye egy kis, volt fehér karácsony, mert fekete is, mert esett a hó, tudod. Na, aztán mondom, folytatom. Ül az Isten, tudod, a paravánon. De a fekete hó esett, vagy a fehér? Fehér, kis hókristályok, tudod, és akkor azért most a birka majd fog nőni, a kos, mert én kos vagyok, tudod? És akkor tudod, ránézek, és akkor tükörben mindig nő nekem a világ, virágzik, tudom változtatni a színt, meg görbíteni, meg hajlítani is növeztem. Nem, ilyen hülyeségekkel nem foglalkozom azzal. Én csak... Mit asztrológus van? Nem vagyok én asztrológus, én fénymágus akarok lenni, ipari tanuló, arcémágus tanít engem a gödörbe. Már mindenféle trükköt tudok érezni. Olyan, hogy rosszát nem tudsz venni.
Hát odáig még nem jutottam el, de az a baj, hogy azt mondta nekem a mágus, hogy vigyázzak a fehér mágiával, mert valakinek jót akarok és rossz az aurája, nem látom a színeket, nem áll össze az alkolisz, a sárga, a piros, és akkor kiütöm, és akkor, hát mondom a viccet, hát próbálja a lábát, próbálja az Isten, ott gyűszködik a tudós, hogy hát mi már tudunk, már csináltunk egerekből, a bolhából egerek, meg csináltunk kérlek szépen már birkát is csináltunk, meg most próbálkozunk emberrel is. Na Isten, azt kell megnézni, mesélj már, hogy csinálod az embert. Aztán azt mondja, tudod, hát veszek egy kis homokot, és akkor abból lesz az ember. Rászol az Isten, gondolom. Mindenki a saját anyagával dolgozzon. Anyagot tudsz előállítani? Nem. Azt csak én tudom. A fényt is én csinálom, meg az aranyat is én csinálom. Tudod, hogy csinálja az aranyat? Pici vasatomokat, meg vízatomokat összeütköztet, fönn a mennybe, és abból lesz az arany. És látja a másik arany, tudod, hogy készül. Fogadjunk, hogy nem tudod. Vannak ezek a kis baktériumok benne a föld gyomrában. Jön a nedvesség, a kis baktérium az hízik, eszi a követ, sósavat termel, és kristályszerűséget növeszt, és akkor megjelenik az arany. Nem így, hanem a helyben. És a harmadik arany tudod, hogy készül? Azt nem mondom meg majd legközelebb. Na máma is voltam mondom, máma is csak elfogyott a litium, azt kell, hogy holnap be kell menni litiumét tankolni, mert akkumulátor tűnök, de már neked nem kell a lábam. Az arany csinálására úgy teszel mindent. Én most a